Valóban az Európai Unióban számtalan olyan tudományos munka van és gondolat van, miszerint a következő évtizedekben már nem lehet mindenfajta épületet építeni. Törekvés van ugye a nulla energiafelhasználású épületek irányába, vagy a passzívházak irányába, és törekvés van a középületek energiafogyasztásának a visszaszorítására, vagyis ez a bizonyos fenntartható fejlődés, mint elve, olyannyira kisugárzott az élet minden területére, hogy minket is elért. Ennyit kívántam az épületekről mondani, illetve arról, hogy vagyunk itt energia megtakarítás, energiaspórolás, nem egy a kettő, sokat lehet róla hallani. Amikor megszoktunk oda azért 22 fokos hőmérsékletet, és nagy Isten azt látjuk, hogy te jó ég, ez a gázszám, ez sok lesz, lecsavarjuk 20-ra, akkor az a spórolás lehet. Az a spórolás. Hát szerintem önök is azért vannak itt, hogy ne spóroljunk, hanem inkább takarítsunk meg energiát. Tehát ugyanúgy ott akarunk ülni ebben a 22 fokos házban, csak jó lenne mégis kisebb energiaszámlát fizetni. Remélem, hogy ehhez lesznek majd támogatások, vannak már ugye műszaki megoldások, reméljük, hogy a gazdasági helyzet is változik, és akkor tényleg így lesz, hogy nem spórolni fogunk, hanem kisebb energiaszámlákat fizetni. Szóltam a műszaki megoldásokról. Gyakorlatilag példaként említettem már néhányat. Például az egyik ilyen Lükkábrány Délborsodban egy iskolai, közel 500 négyzetméteres épületről van szó, és gyakorlatilag amikor elkezdtünk ezzel az épülettel foglalkozni, ott is azok voltak az első kérdések, hogy milyen pályázat van hozzá, mit lehet csinálni az épületen, milyen számlákat lehetne csökkenteni. És ugye nagyon helyesen szóltak itt az előttem lévők, hogy csak a komplex megoldások helyesek ebben a témában. Tehát nem elég csak hőszigetelni vagy a külső falat, hiszen az kihatással van a fűtésre. Nem elég csak a fűtést kicserélni, mert az kihatással van az épület egészére. Tehát komplex megoldások kellenek. Itt egy nagyon egyszerű komplex megoldást használtunk. Pontosabban mi csak írtunk le, hiszen majd később fogják használni. A nyílászárók kerültek, vagy kerülnek kicserélésre, a padlásfödém kerül leszigetelésre, a külső falak kerülnek szintén leszigetelésre, illetve a belső fűtés technika, a kazán lesz majd kondenzációs kazánra átalakítva, és a számok szerintem sokat beszélnek, bár kevésbé a szén-dioxid kibocsátás, de nyilván ez is nagyon fontos. Számunkra is, talán önök számára is többet beszél, hogy volt egy 5,5 millió forintos gázszámlánk, tehát egy 5,5 millió forintos önkormányzati gázszámlát egy évre vetítve, egy ilyen 30 millió forintos beruházással le lehet tornázni 3 millió forintra. Tehát minden évben 2 millió forint ott marad az önkormányzat zsebében. És valóban az a helyzet, hogy ha csak egy hőszigetelés lenne, akkor lehetne földgázfogyasztást csökkenteni. Valóban, hogyha nyilánzáró csere lenne, akkor szintén van további százalékos csökkenés. Összességében egy 60%-os megtakarítást lehetett elérni. És ahogy említettem, a komplex fejlesztés az, amiben önöknek és másoknak is célszerű gondolkodni. És a másik ilyen példa az Egerszalók. Ez azért is érdekes példa, mert egy kis település, kis óvodájáról volt szó, egy éves szinten 1 millió forintos gázszámláról, és lesz egy olyan beruházás, hogy az 1 millió forintos gázszámla mindössze 300 000 forintra esik vissza, évi gázszámla, tehát lesz egy 70%-os megtakarítás, és nagyon egyszerű megoldásokkal itt is hőszigetelés, nyílászárócsere, fűtéskorszerűsítés. És ugye itt is a számok azok, amik beszélnek, mégpedig azért is jó, hogy beszélnek, mert van hozzá, lesz hozzá pályázati lehetőség, kellett ugye a saját pénzt beletenni, de 4 év alatt megtér. És valóban ez a helyzet, hogy az ilyen kisebb beruházásoknál, ha van hozzá pályázati forrás, akkor az a saját pénz hamarabb megtérül. Volt már egy korábban előttem szóló, aki szintén ezt mondta, vagyis akkor célszerűen beruházásokat megvalósítani, hogy van hozzá támogatás. Én is azt mondom,
pályázati pénzből kell csökkenteni az energiaszámlákat. Hiszen vannak ezek a lehetőségek, és ki kell használni. Épületnél szintén ugye lehet szólni a jelenlegi állapotról, közel 100 éves épület, nyilván kőfal, hihetetlen nagy energiafogyasztás, és akkor az egyszerű megoldásra lettek itt is használva. És valóban az volt a helyzet, hogy itt sem gondolkoztak az egész megoldásra, azt mondták, elég lesz hőszigetelés. Viszont köszönhetően az energetikus kollégáknak, egyik nagyobbos barátunknak, hamar, amikor megvilágításra került, hogyha csak hőszigetelés lesz, akkor nem fog jól működni bent a fűtés, a kazán, illetve ha a nyilázárót is kicserélik, de nem alkalmaznak hőszigetelést, akkor belészedni fog a ház. Vagyis ezek a műszaki emberek, ezek valóban látják, hogy csak összességében, csak az egész, csak a komplex megoldások működnek. És akkor itt is lehet látni, hogy a földgázfogyasztás 2030-ban esik vissza, és ugye nyilván a szén-dioxid kibocsátás is lényeges, de azt hiszem, hogy először, hát mostanság mindenki először a saját pénztárcájára, a forintokra figyel, és hogyha a forintok alapján lehet kisebb energiaszámlákat fizetni, akkor azt hiszem, hogy örömmel mondjuk mi is, hogy igen, örülünk annak, hogy kisebb a szén-dioxid kibocsátás, de azt hiszem, hogy talán ezért nem köveznek meg, hogy az, hogy szén-dioxid kibocsátás, valahogy nem ez az első motiváló. Örülünk neki, de a legelső motiváló az kell, hogy legyen, hogy kisebb energiaszámlákat kell fizetni. A harmadik ilyen példa, amit kiválasztottam, az itt nem messze Siókon, egy egyszerű panzió, közel 500 négyzetméter. Itt is azt kell elképzelni, hogy éves szinten 1,5 millió forintos gázszámla, hatalmas vízszámlák, nem volt az épület leszigetelve, viszont a beruházás le lesz az épület szigetelve, és nem gázzal fognak benne fűteni, hanem faaprítékos kazánnal. Ez a másik nagyon jó megoldás. Nem tudom, erről mennyit hallottak a faaprítékos kazánokról, nagyon magas a hatásfokuk, és valóban itt is lesz egy 70%-os megtakarítás, egy 3 millió forintos beruházásra mondtuk meg, egy 3 millió forintos beruházás, és a legvégén nem kell majd gázszámlát fizetni, persze napkollektorral is ki van egészítve, tehát napkollektor, meg fűtéskorszerűsítés hőszigeteléssel, és valóban egy 70%-os megtakarítás lesz is, hogyha megvalósul ez a beruházás. Én azt hiszem, hogy a számok itt is önmagukért beszélnek. Egy olyan panzióban, ahol folyamatosan van forgalom, folyamatosan van bevétel, hamar úgy számoltuk, ha jól emlékszem, hogy itt is egy bő 3, de inkább 4 év alatt ment az egész beruházás. Jó, én akkor lapozom is tovább. Ugye a pályázatokban, a támogatásokból ígértem itt néhány gondolatot, illetve írtam én is azokat az elődöket, amelyek szólhatnak mondjuk egy megújuló energia alkalmazása, használata mellett. De azt hiszem, hogy ezeket is már korábban szólók elmondták, vagyis azt, hogy vannak vállalásai például Magyarországnak az energiafelhasználásának a csökkentésére, vagyis hogy minden évben 1%-kal csökkenti ezt. Egy nagyon érdekes tény, hogy a rendszerváltást vagy rendszerváltozást megelőzően volt egy hatalmas energiafogyasztása Magyarországnak. Azt követően nyilván rengeteg vállalat bezárt, nagyon nagy leépítések voltak ugye az országban. Ennek köszönhetően úgymond környezetbarátabbá vált az ország sajnos, ezt lehet mondani, kisebb lett a szén-dioxid kibocsátása, viszont mégis minden évben emelkedik, nyilván nem ért el még a 20 évvel ezelőtti szintet, de minden évben van egy kisebb emelkedés az energiafelhasználásban, annak ellenére, hogy az Európai Uniónak az lenne az előírás, hogy kisebb legyen ez a felhasználás. Minden évben 1%-kal kisebb legyen. Vannak egyébként adatok, hogy más országok hogyan gazdálkodnak ezzel, hogyan fogyasztanak energiát, és bizony GDP arányosan Magyarország mintegy 20-30%-ra használ több energiát, mint mondjuk egy Ausztria. Tehát van mit fejlődnünk ezt a Végülis az előttem szólók is említették, hogy Ausztria, illetve Németország élenjáró, tényleg például napelemben, napkollektorban Japánt megelőzően tényleg Németország az, aki az élen áll,
több olyan mintatelepülésük van, ahol úgymond önkormányzat, vállalkozás, közös együttműködéssel beruházásokat valósított meg, amik valamilyen szinten példaértékűek, hiszen nálunk még ilyenből kevés van. Vannak arra is példák, hogy például az autópálya melletti védő